kőkeményen gazdasági, közgazdasági, városfejlesztési kérdésekről van szó. Persze ettől még nekünk lehet nagyon-nagyon boldog érzésünk, hogy szeretnénk olimpiát, de ez annál sokkal felelősségteljesebb munka, mint hogy az álmodozásról szóljon pusztán. Ki kell számolni, mit kell megcsinálni ebben a városban. Vannak olyan infrastrukturális fejlesztések, amelyek egész egyszerűen megspórolhatatlanok. Egy ország fővárosában megspórolhatatlanok. Meg kell csinálni olimpiától függetlenül. Vitatkozzunk arról is, megéri, nem éri meg. Mi az előnye, mi a hátránya, mik a veszélyei. A veszélyeket hogyan tudjuk tompítani. Egyébként maga az egész Nemzetközi Olimpiai Bizottság is felé halad, hiszen a legutóbbi közgyűlésen az elfogadott reformprogram az pont arról szól, vagy arról is szól, hogy hogyan lehet optimálisan, hatékonnyá tenni az olimpiát. Legfőképpen a gazdasági kérdések, tehát hogy van-e nekünk erre pénzünk, és hogyha ezt a rengeteg pénzt beleöljük, akkor utána mi lesz a létesítményekkel. Ezek egész egyszerűen lefolytatható viták, és itt kell is érvelni. Hogy az ellenérvek elhangozzanak, ez a párbeszédnek az alapja. Ez már most, a mai napon induljon el.